Üdvözlök minden hallgatót és nézőt! Ezúttal egy olyan feladatnak a megoldását fogom bemutatni, amely egy olyan témakörből származik, amit általában a diákok nem kedvelnek. Ez a témakör pedig a koordináta geometria. Egészen konkrétan a 2012. októberi matematikai érettségi, középszintű matematikai érettségi egyik feladatáról van szó. Ez a feladat az érettségi második részében szerepelt, tehát a nehezebb feladatok között, és összesen 12 pont adható a helyes megoldásra. Tehát nézzük, hogy mit is kell megoldanunk. Egy háromszög csúcsainak koordinátái A csúcs -2, -1, B 9, -3 és C -3, 6. A kérdés: írja fel a BC oldal egyenesének egyenletét. B kérdés: számítsa ki a BC oldallal párhuzamos középvonal hosszát. És C kérdés: számítsa ki a háromszögben a C csúcsnál lévő belső szög nagyságát. Haladjunk sorban, nézzük először az A kérdést, azaz a BC oldal egyenesének az egyenletét próbáljuk felírni. Mielőtt nekiugranánk ennek, nézzük át, hogy milyen ismeretekre van szükség egy egyenes egyenletének a felírásához, illetve milyen módokon tudjuk felírni egy egyenes egyenletét. Összesen 3 lehetőséget fogunk megnézni. Ezek közül az első, amikor adott az egyenes egy normálvektora és az egyenes egy pontja. Ehhez először gyorsan tisztázzuk a normálvektor fogalmát. Normálvektornak nevezzük azt a vektort, ami merőleges az adott egyenesre. Mint az ábránkon is látható és könnyen el is képzelhető, hogy végtelen sok ilyen vektor van a síkban, ami merőleges az adott egyenesre. Nekünk természetesen csak egy darab normálvektorra lesz szükségünk. A normálvektort általában kis n betűvel szokás jelölni, koordinátáit pedig nagy A-val és nagy B-vel. Persze vannak más jelölések is, például a nagy A és nagy B helyett sokszor kis n1, illetve kis n2 a jelölés, de most mi maradunk a nagy A-nál és a nagy B-nél. Ezen kívül pedig a egyenes egy pontját nagy P betűvel szokás jelölni, koordinátáit pedig x0, illetve y0-lal. Ezekkel a jelölésekkel az egyenes egyenletét az a×x plusz b/y egyenlő a×x0 plusz b/y0 alakban tudjuk felírni. Ezt a formulát nevezzük az egyenes normálvektoros egyenletének. Ezt nem árt fejből tudni, azonban természetesen megtalálható ez a képlet is a 4 jegyű függvénytáblázatban. Itt álljunk meg egy pillanatra, hiszen eddig nem beszéltem arról, hogy mit is jelent tulajdonképpen egy egyenes egyenlete. Ezzel sokan nincsenek tisztában. A definíció a következő: egy egyenes egyenlete egy olyan kétismeretlenes egyenlet, amelyet az adott egyenesre illeszkedő pontok koordinátái kielégítenek, más pontok koordinátái viszont nem. Akinek még ezen definíció után sem teljesen világos, hogy mit is jelent egy egyenes egyenlete, hogyan is kell ezt elképzelni, annak megnyugtatására azt tudom mondani, hogy miután megoldottuk az A kérdést, tehát válaszoltunk arra a kérdésre, hogy mi is a BC oldal egyenesének az egyenlete, utána még vissza fogunk térni erre a problémára egy mondat erejéig. Most viszont térjünk rá a másik módszerre, illetve a második módszerre, hogyan tudjuk még felírni egy egyenes egyenletét. Tehát a második lehetőség az, amikor adott az egyenes egy irányvektora és egy pont, ami illeszkedik az egyenesre. Ehhez először is tisztázzuk az irányvektor fogalmát, ami megint csak egyszerű. Abban különbözik a normálvektortól az irányvektor, hogy nem merőleges az egyenesre, hanem párhuzamos vele. Itt is könnyen belátható, hogy végtelen sok irányvektora van egy egyenesnek, hasonló, mint a normálvektornál, és nekünk természetesen itt is csak egy darab irányvektorra lesz szükségünk. A jelölések a következők: az irányvektort kis v betűvel szokás jelölni, koordinátáit pedig kis v1, illetve kis v2-vel. A P pont, tehát az egyenesre illeszkedő pont koordinátái most is x0 és y0. Ezen jelölések segítségével fel tudjuk írni az egyenes irányvektoros egyenletét, ami a következőképpen néz ki: v2x mínusz v1y az egyenlő v2x0 mínusz v1y0.
És térjünk is rá a harmadik lehetőségre. Ez szintén gyakran előfordul feladatokban. Ebben az esetben nincs megadva se az irányvektor, se a normálvektor, hanem az egyenesnek két pontja, tehát két olyan pont, ami rajta van, más néven illeszkedik az egyenesre. Na, hogyan is járunk el ebben az esetben? Nézzük az ábrát, látható, hogy adott két pont, ezeket P1-jel, illetve P2-vel jelöljük, a P1 pont koordinátáit x1, y1-jel, a P2-t pedig x2 és y2-vel jelöljük. Tekintsük a két pontot, tehát a P1 és P2 pontokat összekötő vektort. Ezt a vektort jelöljük P1, P2 vektorral. Ez a P1, P2 vektor láthatóan egybeesik az adott egyenessel, ebből adódóan pedig ezzel az egyenessel párhuzamos is. Azt gondolom, hogy ez különösebben nem szorul magyarázatra, hiszen egyértelmű az, hogyha egy egyenes vagy egy vektor egybeesik egy másik egyenessel vagy vektorral, akkor azzal nem csak egybeesik, hanem egyúttal párhuzamos is vele. Azaz ebben az esetben a P1, P2 vektor tekinthető az egyenes egy irányvektorának is. Innentől kezdve pedig már egyszerű a dolgunk, hiszen nem kell más tennünk, mint meg kell néznünk az imént felírt irányvektoros egyenletet, és csak annyi a különbség, hogy a V irányvektor helyett most a P1, P2 vektort kell irányvektornak tekinteni, tehát a P1, P2 vektor koordinátáit kell meghatározni, ami viszonylag egyszerűen megtehető, hiszen nem kell más tennünk, mint visszaemlékezni arra, hogy hogyan kell felírni két pontot összekötő vektor koordinátáit. De erről mindjárt bővebben fogunk beszélni, hiszen nem árulok egy nagy titkot, hogyha elmondom, hogy ezt a példát éppen ezzel a harmadik módszerrel fogjuk tudni megoldani, hiszen az A kérdésre úgy tudunk majd válaszolni, hogy fel kell írnunk egy olyan egyenesnek az egyenletét, aminek adott két pontja.